Nagyon sok a légúti megbetegedés Maros megyében. Ennél is aggasztóbb, hogy a tavalyi év hasonló időszakához képest a tüdőgyulladásos esetek száma is megnőtt. Negatív rekordnak számít a Maros megyei családorvosoktól származó adat, mondja a megyei közegészségügyi igazgatóság szóvívője. Stélián Karagiaur szerint október első felében több ezer légúti megbetegedést vettek nyilvántartásba, és a tüdőgyulladásos esetek száma is jelentősen megugrott. Míg a tavalyi év hasonló időszakában 3640 légúti megbetegedést jegyeztünk, most 4000-et vettünk nyilvántartásba, és a beutalások száma is megnőtt a tavalyi 28-ról, jelenleg 36-ra. Itt közrejátszhatott a túl korán beköszöntő rossz időjárás is. Ami a tüdőgyulladást illeti, tavaly ilyenkor 723-at jegyeztünk, idén már 975-nél tartunk, ami ugyancsak jelentős növekedést jelent. A családorvosi rendelőkben is sokan panaszkodnak légúti megbetegedésre. Szabó Zoltán családorvos szerint tüdőgyulladásos esettel is egyre gyakrabban találkozik. Ma már volt tüdőgyulladásos beteg, tegnap is volt kettő, úgyhogy úgy hetente 5-6 beteg összegyűl. Most mi a teendő? Vigyázni, hogy megfelelően öltözködjünk, megfelelő folyadékbevitel, vitaminbevitel, C-vitamin adagolást esetleg tabletta formájában is. Más multivitamint nem ajánlok, csak azoknak, akiknek valamilyen krónikus betegségük van. A megyében egyelőre a közegészségügyi igazgatóság szerint influenzás esetet még nem jegyeztek.